Show me something real. Show me something real. Something I can feel. Show me something real. Sziasztok, Abigail vagyok, üdv a csatornámon. Madeiráról jelentkezem, Funchálból, Cristiano Ronaldo szülővárosából. 3 éve élünk ezen a szigeten, bemutattam már nektek 1000 arcát, de most úgy döntöttem, hogy bemutatom nektek abból a szempontból, hogy mennyire büszkék arra, hogy ez a híres focista, üzletember Cristiano Ronaldo innen származik. Bizonyára mindenkinek jól esne, hogyha egyszer a szülőföldjén olyan büszkék lennének rá, hogy elneveznének róla egy repülőteret. Hát ez itt Madeirán megtörtént. Cristiano Ronaldónak hívják a repülőteret. Ezt én legutóbb részletesen bemutattam az összes pozitív és negatív tulajdonságával együtt, hogyha kíváncsiak vagytok jó kis átstartolásokra, go-roundokra, akkor nézzétek meg azt a videót. Itt most erről részletesebben nem fogok beszélni, mert rengeteg dolog van, amit Cristiano Ronaldóról el szeretnék mondani, és meg szeretnék még mutatni. Most éppen a hotelének a parkolójába érkezünk meg. Ez Funchál központjában az egyik legfrekventáltabb részen, a kikötőnél található, rögtön a múzeuma mellett. A kikötőben a hotel előtti téren rendszerint állnak bent hatalmas óceánjáró hajók. Igazi élmény reggelente végignézni a Cristiano Ronaldo hotel teraszáról, hogy ezek a hatalmas óceánjáró hajók beparkolnak ide a kikötőbe. Van, hogy egyszerre 2-3 is áll bent. Nemrég voltak itt német barátaink Hamburgból, és ők mondták, hogy milyen fantasztikus volt reggel ezt végignézni innen a teraszról. A hotel árai egyébként a földön járnak, nincsen túlárazva, a booking áraktól jobb árat, azt a Fireflies-on találtunk legutóbb. Ezt már mondtam nektek korábban is, hogy érdemes mindig a bookingos árakat összehasonlítani a Fireflies áraival, mert gyakran sokkal jobb árakat találtok. A Fireflieshoz a linket betettem leírásba, egy ingyenes regisztráció után hozzáfértek a teljes adatbázishoz. Közben itt látjátok a Cristiano Ronaldo hotel tetejéről a képeket, van jacuzzi, egy kis kert, hatalmas medence, kültéri szauna, itt rengeteg parti van szombatonként, a Madeira Friends, ez egy ilyen külföldieket egybefogó egy jó nagy csoport, és fantasztikus medencés bulikat szoktak ide szervezni szombatonként. De ha ez nem vonz benneteket, akkor ide nézzetek. A másik oldala a szállodának pont az Avenida de Marra néz, ahol az összes karneváli felvonulás szokott lenni, szóval, hogyha karneváli időszakban jöttök, akkor mindent tökéletesen fogtok látni innen a teraszról. A karneváról készítettem külön videót, amit ezen a linken nézhettek meg. Ez minden évben februárban Farsan környékén van, és hasonló, mint a riói karnevál. Show me something real. You're desperate to hide the scars on your face, posting pictures all the time in some new cool place. Show me something real. Show me something real. Show me who you are. Show me what you do. What goes on in the dark when no one's watching you. Lose yourself in me. Wouldn't you just love this one time to be free? Yeah! Show me something real. Ha nem itt szálltok meg a hotelbe, akkor is bejöhettek inni egy frissítő limonádét, vagy pedig egy finom kávét, vagy enni valamit a teraszon. Itt vagyunk úgyis a múzeum mellett, szóval, hogyha érdekel benneteket Cristiano Ronaldo, és bementek a múzeumba, akkor itt utána tudtok inni egy finom kávét. Ezen kívül itt a környéken minden Cristiano Ronaldóról szól, rengeteg ajándékot tudtok venni, hazavinni, begyűjteni. A hotel előtti téren találjátok a Cristiano Ronaldo szobrot, ide szoktak járni a turisták fotózkodni vele, meg össze-vissza fogdossák, bizonyos helyeken ennek megfelelően már rendesen ki is van kopva. Ez itt akkora a szenzáció, mint New Yorkban a Wall Streeten a bika, vagy Philadelphiában a nagy lépcső mellett a Rocky szobor. Ha nincsen képed a szoborral a szigeten, akkor nem is jártál itt. De menjünk most egy picit vissza az időbe, ki is ez a fiú, és honnan indult? Hát innen indult, az Andorinha nevű futballklubból. Ez volt ugyanis az első foci csapata, ahova 8 évesen került. Azóta is az a hír járja, hogy a 7-es számú mezt megtartják neki, hogyha valaha is visszatérne. Az egyik gyerekkori beceneve az Abelhinha volt, azaz kis méhecske, mert olyan gyorsan szaladgált a pályán.
Egy másik kevésbé hízelgő beceneve pedig a Crying Baby volt, a csapattársai szerint ugyanis sírva fakadt, hogyha valaki nem passzolta neki a labdát, ha nem lőtt gólt, vagy hogyha nem nyert a csapata. Ez a történet is tökéletesen mutatja, hogy mennyire rendíthetetlen volt a versenyszelleme, és a győzni akarása már gyerekként is. Különleges érzés volt itt állni ezen a füvön, és tudni, hogy egyszerű is itt volt, és ezen a pályán edzett gyerekként, és úgy, hogy 3 éve itt élünk, elég jól át tudjuk érezni azt, hogy ezen a szigeten milyen lehetett felnőni, főleg egy olyan ambíciókkal és anyagi helyzettel rendelkező kisfiúnak, mint Cristiano Ronaldo. A hasonló szegényebb sorsú családok itt északon délre mennek nyaralni, délről pedig északra. Ha egy picit jobb módúak elmennek Porto Santóra, de rengeteg olyan ember van, aki az életében nem hagyta el a szigetet és nem is fogja. Itt születnek, itt halnak meg, úgy, hogy soha életükben nem voltak még a kontinensen. Nekik ez a sziget a világ. Ennek tudatában az, hogy Cristiano Ronaldo 12 évesen elhagyta a szigetet, hogy Lisszabonban egy nagyobb csapatban játszhasson, az valami fantasztikus eredmény. Az meg, hogy valaki sír, ezen a szigeten ez egyáltalán nem ördögtől való, és nem ritka. Akkora érzelemmel rendelkeznek ezek az emberek, olyan hatalmas szívük van. Mi emiatt költöztünk ide, tehát tényleg annyira jó emberek, és annyira tele vannak érzelemmel, hogy a lépten nyomon képesek bármikor elsírni magukat, bárki, akivel csak aznap ismerkedtél is meg, és kiönti a szívét, és elmondja, hogy mi történt vele. Erről rengeteget írtam a blogomon. Minél több időt töltök közöttük, annál furább találkozni külvilági emberekkel, akik nem a szigetről valók, akár magyarok, akár külföldiek, akik nem madeiraiak, mert a madeiraiak után, hogyha az ember emberi gonoszsággal találkozik, azt még nehezebb elviselni. Ez lehetett az oka, hogy Lisszabonba költözése után Cristiano Ronaldo rengeteget sírt. Állítólag sokat csúfolták a madeirai akcentusa miatt például. A másik neves madeirai csapat is érdeklődött iránta, a Maritimo, viszont nem sikerült megegyezniük az Andorinjával. Az Andorinja ugyanis 2 szett futballmezt kért érte, és nem voltak hajlandóak kifizetni. Szerintem azóta már fogják a fejüket. Most, hogy megnéztük a futballcsapatát, és hogy honnan indult a pályafutása, megmutatom nektek a környéket is, hogy hol lakott, melyik utcában, hogy egy kicsit kapjatok képet és feelinget arról, hogy honnan is jött ő igazából. Az egyik helyi bácsi szerint, aki még emlékezett rá, azt mondta, rengeteget játszott az utcán, folyamatosan volt nála egy labda, edzések után extra edzéseket csinált magának, és itt Madeirán ugye nagyon sok az emelkedő és lejtő, valamint a lépcsők, és ő ezeken a lépcsőkön futott még föl le edzések után, hogy megerősödjön, és az állóképessége nőjön. Ott van lent egy kis focipálya, és rajta a CR7. Igen, Campo de Futebol Nike CR7. És ez itt, a papír szerint itt, tehát ez a fal, ez még lehet, hogy a házuk alatt volt. Igen, szerintem is. És a parkoló helyén volt maga a ház, meg valószínűleg az első része. Tehát a szülőháza már nem áll, de itt állt ennek a parkolónak a helyén. És vélhetően a hátsó fal az még a házhoz tartozott. Itt közvetlenül a házuk mellett volt egy kis játszótér, ide járt lefocizni a barátaival, ezt azóta már átalakították teljes mértékben focipályává, és ott van, hogy CR7. Még egy dolog, amit Cristiano Ronaldóról neveztek el a szigeten. Biztosan büszke erre is. Talán erre a legbüszkébb. Show me something real. Show me something real. Something I can feel. Az a fa a domb tetején, az egyik kedvenc helyem Funsában, a Pico dos Parcelos. Mindenképp menjetek el oda, ha itt jártok, az egyik legszebb kilátópont. The needle is a phone, an electronic 666 that leaves you all alone. Show me something real. Show me something real. A Centro Cívico de Santo Antonióhoz tartunk, ez egy közösségi ház itt ebben a kerületben, ahol Cristiano Ronaldo született.
Fio da Terra, a mi földünk szülötte, ezt jelenti portugálul. Ez a hatalmas falfestmény, amely portugál mezben ábrázolja Ronaldót. Úgy van megfestve, hogy belássa innen Funchal jó részét, szeretett szülővárosát, ahova mai napig egyébként nagyon szívesen tér haza. Sokszor szoktuk látni a magánrepülőgépét, hogy vagy ő érkezik a szigetre, vagy az anyukája megy hozzá, ugyanis az anyukája mai napig itt él a szigeten. Említettem már nektek, hogy itt a szigeten milyen emberek élnek, és mennyire mély katolikus hit járja át őket, és ebben a szellemben nevelik a gyerekeiket is. Ez nagyon érződik Ronaldo minden tettén és cselekedetén a mai napig. Nem csak az édesanyjához való viszonyáról beszélek, hanem például arról, hogy gyerekként, mikor edzések után éhesen betértek a helyi McDonald'sba este, és kértek maradékokat, volt 2 nő, aki mindig adott nekik a maradék szendvicsekből. És nem is olyan rég a közösségi média segítségét kérve Cristiano megkereste ezeket a nőket, és busásan megjutalmazta. Tehát nem felejtette el soha azokat, akik jót cselekedtek vele valaha is az életben. Ez hatalmas emberi erény. Igazából mióta én ezeket a kutatásokat végeztem róla, ismertem meg az embert a sztár mögött, és lett borzasztóan szimpatikus számomra. Az én szememben ugyanis ettől lesz valaki hős. Ettől lesz jó ember, hogy hogyan viszonyul másik emberekhez. És azt gondolom, hogy a tettei alapján Cristiano Ronaldo egy olyan ember, akivel szívesen megismerkednék. Show me who you are, show me what you do, what goes on in the dark, when no one's watching you. Lose yourself in me, wouldn't you just love this one time to be free? Yeah! És akkor térjünk át a múzeumára. Ez a gyűjtemény több mint 150 egyedi és a csapattal nyert trófeát mutat be, melyeket Ronaldo pályafutása során szerzett. Itt láthatók a leghíresebb egyéni díjai, mint az aranylabda vagy az aranycipő, de számos a csapattal nyert díjai, kupái is ki vannak itt állítva. Én megmondom őszintén, hogy fogalmam sincs, hogy melyik, úgyhogy nem is akarok úgy tenni, mintha értenék hozzá. Én nem különösebben követtem eddig a pályafutását, nem is értek a focihoz. Én a Madeirához való kötődése miatt kezdtem el foglalkozni vele, szóval Cristiano Ronaldo és futballrajongók tőlem elég, hogyha annyit tudtok, hogy ez a múzeum itt van, számos relikviával, személyes relikviával, kupával, díjakkal, amit ti majd biztosan jobban felismertek, mint én, úgyhogy nektek ez itt egy igazi ilyen kincses bánya lesz. A múzeum interaktív elemekkel, például fotó- és videógalériákkal teszi élményszerűvé a látogatást. A legnépszerűbb látványosságok közé tartoznak a viaszszobrok, amelyekkel a rajongók közös képet készíthetnek. Több ilyen viaszszobor is készült, amelyek különböző életkorokban ábrázolják Ronaldót. Az egész múzeum egyébként egy idősíkon halad, madeirai gyökerektől kezdve a gyerekkorát bemutatva a lisszaboni éveken át, egészen a profi pályafutásáig, mai napig az összes megszerzett létező díját és kupáját, mindent megtaláltok majd itt. Apropó Lisszabon, tudtátok, hogy amikor a Sporting CP-ben játszott Ronaldo 16 évesen, akkor egy magyar ember fedezte fel? Név szerint Bölöni László, aki akkor a Sporting CP edzője volt. Ő volt az, aki úgy döntött, hogy a 16 éves Ronaldót kiemeli és fölveszi a felnőttek közé, és 2002. október 7-én egy mérkőzésen debütáltatta, ahol Ronaldo rögtön 2 gólt is szerzett. Ez egy nagyon bátor döntés volt, hogy beépített egy ilyen fiatal játékost a csapatba, és ez a lépés elengedhetetlen volt ahhoz, hogy Ronaldo bemutatkozhasson a nemzetközi szintéren, és felkeltse más nagy klubok, mint például a Manchester United figyelmét. A futballtörténelemben Bölöni Lászlót jegyzik, mint azt a szakembert, aki felfedezte és elindította Cristiano Ronaldo felnőtt profi karrierjét, és ezt Cristiano Ronaldo is elismeri, és nagyon hálás érte. Állítólag felajánlotta Bölöni Lászlónak, hogy megvesz neki bármit, amit csak szeretne, házat, autót, de Bölöni csak azt kérte tőle, hogy támogasson olyan fiatalokat, akiknek nincs pénze. És Ronaldo ezt is teszi, rengeteget adományoz. És nem csak adománnyal és anyagilag támogatja a fiatalokat, hanem példamutatással is próbál előjárni. Itt a múzeumában sem lehet más kapni, csak tiszta vizet. Ez a másik, ami borzasztóan szimpatikus nekem ebben az emberben, hiszen én is így neveltem a gyerekeimet, mi csak vizet iszunk, semmilyen cukros üdítőt, szénsavas üdítőt nem iszunk. Már érte szó a ház elejét nálunk, hogy ha jön valaki, akkor vízzel kínáljuk. Nagyon fontos üzenetnek tartom, hogy a tiszta víztől egészségesebbet nem tudtok inni, és ne igyatok cukros és szénsavas dolgokat. Feleslegesen szennyezitek a szervezeteteket, úgyhogy ha rám nem is, hallgassatok Cristiano Ronaldóra, és kövessétek a példáját, és igyatok tiszta vizet. Sok víz van ott, nincsen forró hülyeség. Ez az egyik üzenetem a gyerekek számára, a másik pedig az, hogy itt beszerezhetnek iskolatáskát, fölsőket, sportcuccokat, pólókat, pulcsikat, mezeket.
mindenfélét Cristiano Ronaldo-s felirattal, aláírással, és itt lehet szerezni Cristiano Ronaldo-s érméket is. A legtöbb gyerek egyébként az érmék miatt jön el a múzeumba, de nálunk apa is nagyon örült neki, hogy beszerezhet új érméket az érmegyűjteményébe. Ezek az érmék különböző színűek, arany vagy ezüst változatban lehet kapni, és különböző hátoldalúak. 2 euróba kerülnek, lehet fizetni készpénzzel is, vagy kártyával. Lehet fizetni kártyával? És miért kész? Megvehetjük a másikat is, ha akarod. Mutasd. Mondjuk az én gyűjteményemben is jól fog mutatni. Ja, tényleg. Jó, vegyük meg a másikat is. Mutasd a másik oldalát, drágám. Ez mennyibe került? 2 euró egy darab. Nem egy világrengető. És mit tud a másik? Hát az egyik aranyszínű, másik ezüst színű. Nem, ez a másik, ez ugyanaz? Ugyanaz, csak készpénzes. Onnan nem lehet kártyával fizetni. Nem ugyanaz. Hát... Ez labdarúgós. Oké. Ez meg... Oké. Mind a kettő két más. Na, ez is. Mindegyik más? Na jó, van, akkor mi legyen? Hát mi lenne, megvettük az összes létező érmét, ez 4 különböző érmét jelent, 4 különböző oldallal és 2 különböző színben, arany és ezüst változatban. De mentségünkre legyen szólva, hogy Tomi tényleg nagyon szeret érméket gyűjteni, van már egy hatalmas gyűjteménye mindenféle külföldi érmékkel, Madeiráról is beszerzett már pár szépet, továbbá nagyon büszke a magyar 50 forintos gyűjteményére, amelyek mind különböző hátoldalúak, úgyhogy ezek mellé rögtön szerintem be fognak kerülni a Cristiano Ronaldo-s érmék is. Köszönöm a figyelmet, örülök, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!